A hagyományokhoz híven az idén is a tanszék hallgatói készítették el az ünnepi műsort a tanárok segítségével. Elmondták, szerintük a forradalom azt a fajta bátorságot jelképezi, amely a mai élő emberekből hiányzik. Az a fajta bátorság, ami az elejénkben megvolt, bennünk már nincs meg. Tehát, hogy képesek voltak a vérüket adni azért, hogy a teljes nép felszabaduljon a zsarnokság alól. Csányi Erzsébet tanszékvezető szerint a magyar nemzeti ünnep számukra egyben szakmai kihívást is jelent. Meg kell teremteniük ugyanis az ünnepi hangulatot évről évre. Az irodalom és a művészetek eszközeivel az ünnep hitelét kell minden évben megteremtenünk, és ehhez újabbnál újabb hallgatók részvételével egy közös műhelymunka keretében szeretnénk hozzájárulni egyáltalán itt Újvidéken is az ünnepi események sorához. A hallgatók idén Íj és Gyula verseivel és zenés összeállítással készültek.